Egy olyan külföldi helyszínre szerettem volna visszatérni az idén ősszel, ahol már nyáron egy nagyon jót horgáztam, gyönyörű 20 kg feletti halakat sikerült fognom, de sajnos a Covid-19 körbe szólt, így hazai helyszínben kellett gondolkodni, viszont a dobóspecálból nem akartam engedni, így tértünk vissza Maconkára, ahol már többször horgáztam, és mindig szívesen jövünk vissza. Botok már beélesítve mindkét oldalon, rajta egy kamera, két kamera, ott a harmadik és ott a negyedik. Ide se egyedül érkeztem, Lali barátommal közösen jöttünk, aztán meglátjuk, mit tartogat nekünk Maconka. Hogy miért is szeretjük Maconkát? Tamással többször is indultunk már itt egy horgászversenyen, nevezetesen a Fishing and Hunting társasági és média kupán, ahol nagyon-nagyon jól szoktuk érezni magunkat. Roppant szoktuk élvezni ezt a néhány órás horgászversenyt. A csapat nevünk, ugye, vagyis hát a csapat támogatónk, a Mátyás Pálinkaház Kiskörösről, ugye ez megalapozza az egész hétvégének a hangulatát. Hú, de jó illat van, tesóm. Hát már mondták itt, az hogy igen. erre készült. Kamu úgy mond, mintha nem tudnánk, fiam. Mert Valaki azt súgta már nekünk a túlpartnál, mikor horgáztunk, hogy igaz, hogy itt körmös pacal készül? állítólag el. Hú, de jól néz ki. Ha elrontjuk, akkor grízes tészta lesz minden. Igen? Semmi gond, elrontani ezt nem úgy néz ki, mint amit elrontottak. Megkérdezhetem, mert Hát én... vékonyan kikenjük barackcekvárra az alját. Igen. Nem tudom, olyan főnök ám, én csak a kukta vagyok. Van kis füstölt szalonna is benne? Van az is, Igen? akkor hagyma. Na jó, Na, van, további jó menjünk, fiam. főző. Ha kész van, ott kornyikálok egy pohárral, elfogyasztom. Csókolak benneteket, Köszönjük. sziasztok! Amúgy fiam, van egy feeling ennek a horgászatnak. Nézd meg, itt is főznek, ott is főznek, mindenki jobban van mindenkivel. Jövőre tényleg lejöhetünk. Nagyon-nagyon szeretjük azt a versenyt, és egyszer másodikak is voltunk már rajta. Gyönyörű halakat fogtunk Jó itt. pece volt. Igen. Gyönyörű halakat fogtunk, és szerettünk volna egy hosszabb túrát is eltölteni itt. Hát most itt az alkalom. Most végre nem csak 8 óránk van horgászni, hanem nagyjából 40, ebben van 2 éjszaka is. Nagyon kíváncsiak leszünk, hogy mit tartogat nekünk Maconka ennyi idő alatt. Tízes amúgy. Mindjárt följön. Mi van, Sanyi? Tók. Ha kijön a súlyomból. Azaz. Gyere szépen. Nagyon szépen kijött, elhitette velem, hogy egy dévérkeszeget fárasztak. Aztán itt a part mellett egy kicsit megbolondultunk. Nem adja könnyen. Növényből növénybe. Elég erősen küzd. Valami meg kellek hozzá, hogy merítő, de úgy láttam meg gondoltál is erre a kérdéskörre. Nézd a kis aranyast. Ilyen kis tornádósámat is visszahozta. A bolyt ezt már elbírtad hagyni mellőle. Tetszett mi? Nem könnyű belőle kiakasztani a horgot. Milyen erős szája van. Hát itt volna. Ennyi maradt már csak belőle. Kellemes meglepetés. Nem is tudom, mikor fogtam tojáratok, ott talán még Lajos Mizsén, Fisleine horgászta van. Jó pár évvel ezelőtt. Én meg most itt ránk köszönt. Csinálok egy-két fotót, aztán csapjuk is vissza, hadd menjen. Ugye? Mennél már? Ne nézz rám így, mindjárt szabadulsz. Próbálom óvatosan visszaengedni. Tokok nagyon érzékenyek erre a részre. Vigyázni kell erre, hogy erejében legyen. Picit megmozgatom. Tokot tényleg csak akkor szabad elengedni, amikor ő saját magától, erejétől el akar úszni. Na most már talán kell pizzánka.
Gyerünk, koma. Irány haza. Úgy. Ejtenék néhány szót a horgászat stratégiájáról. Tegnap, mikor megérkeztünk, most kivételesen nem a horgász felszereléssel kezdtünk, hanem a táborépítéssel, ugyanis itt a szigeten be lehet jönni gépjárművel, de kipakolás után azonnal el is kell hagyni azt. Így úgy gondoltuk, hogy mivel rend legyen a parton, először felépítettük magát a horgásztábort, és utána foglalkoztunk csak a horgászkészségekkel. Mint ahogy már korábban is említettem, teljes mértékben dobós horgászatra készültünk, semmilyen bolyát nem szerettünk volna elhelyezni a vizen. Ezt úgy oldottuk meg, hogy kimértük a horgászbotokon a távolságot egyformán 105 méterre. Ez itt ezen az egyes szigeten ez egy tökéletes távolságnak számít. Itt megjelöltük minden zsinort zsinórjelölőfél segítségével, az irányt a túlpart adja, így könnyedén vissza tudok találni az öttési pontra. A spombos botokon szintén kiakasztottuk ezt a 105 méteres távolságot, így bármikor könnyedén meg tudjuk etetni a meghorgászott területet. Ezután nekiálltunk Lalival beszpombozni az etetést, amely nagyjából egy ilyen kis vödörnyi mennyiség volt. Szeretném bemutatni, hogy ez miből is állt össze. Egy kicsit felhasználnám a lehetőséget, hogy bepillantást nyújtsak a Haldorado 2021-es nagyhalas vonalának egy-két újdonságába, mert ez most pont egy ilyen lesz. A C21-es boldi család alapvetően egy nagyon népszerű termékünk. Ennek két fő oka van. Az egyik az, hogy valóban nagyon fogós saliról van szó, és a másik nagyon nem elhanyagolható kérdés, az még a roppant kedvező ára. Ez eddig egy kisebb 800 g-os és egy sokkal nagyobb, gazdaságosabb 2,5 kg-os változatban volt elérhető. Most a kettő közé hoztuk forgalomba az 1250 g-os kiszerelést. Ráadásul ennek még ez a dizájnos vödör is részét képezi. Ráadásul ez a pakk tartalmaz még egy ízben azonos 125 ml-es aromát is, ami tökéletesen elegendő ahhoz, hogy egy ilyen vödör csalogatóanyagot tovább ízesítsünk vele. Ez képezte az alapozó etetésünk bázisát. Erre ráöntöm ezt a kis fiolányi aromát. Emellé tettünk még C6 pelletből fűszeres kolbász ízesítésűt, néhány ilyen kis lapátkával. Nem akartam nagy túlzásokba esni, hiszen féltem, hogy a dévérkeszeket is be fogja húzni. Viszont az apró szemcsék jól jönnek, amikor ott kell tartani a halakat az etetésen. És hogy legyen egy kis mag is az etetésben, tettem még hozzá tigrismagyarót mix naturból, egy szűk fél zacskóval. Ez tartalmaz főtt kukoricát, főtt tigrismagyarót és fekete tigrismagyarót. Jól összekeverem, és hagyom egy 4 órát állni, aztán már mehet is bele a szpombba. Így van. Picit várunk vele, aztán már mehet is befele. Annyit szeretnék még mindenképpen hozzátenni, hogy ez a vödrös aromával ellátott pakk 2021-től természetesen az összes C21-es ízesítésben elérhető lesz, és ez még 2 újabb ízzel fog bővülni, az amurral és a sokak kedvencével, a tigrismagyaróval. Gyerünk az szélére, azt legalább van hely. Átment mind a kettőn fel. Nagyon régen éreztem már ilyet, Tamás. Az igazság, az idejében nem nagyon brillíroztam a horgászat terén. Időnk sem volt olyan túl sok rá, szerettük volna. Úgyhogy most megmondom őszintén, hogy a torkomban van a szívem. Még mindig nem látom, mi ez. Én se. Ponty lesz. Ponty lesz? Nem, egy óriás, de ponty. Ponty jó nekünk, nem? Így van. Na gyere közelebb bátran. Jó, igyekszem ide parírozni neked. Landolj! Na talán most ez az utolsó tiszteletkör volt. Hát drága barátom, megvan ez a ponty is. Ó, hát te nagyon mohóhal vagy. Csak így tovább, barátom, leszel te még 25 kilós. Megmutatom nektek a jövő nemzedéket. Egyszer belőle lesz Matonka királya.
Szerintem nem állok el azzal a nagy titkot, hogyha elmondjuk, hogy az ilyen rövidebb, pontyos, dobós pecák, mint a Lalival most is részt veszünk itt Maconkán, azok nagyon hasonlítanak a szelektív nagyhalas féderhorgászathoz. Számtalan csajzási tippet, szerelés, ötletet veszünk át egymástól, közösen együttműködve a fédercsapattal. Ezen gondolat mentén született meg a Haldorado Tornado Wafter Csali család is, amely nem titok, hogy a 2020-as év egyik legnagyobb sláger csalija lett. Itt is az volt a lényeg, hogy a csali még inkább figyelemfelkeltő legyen önmagában is, vagy akár más-más típusú csalival kombinálva is. Viszont nagyon érezhető volt a horgásztúrák alkalmával, hogy ebből a tornádó típusú csaliból szükség volna egy nagyobb méretű, és a még fontosabb, nagyobb felhajtó erejű csalira is. A Haldorado Tornado Pop-Up Pixel könnyedén ki tud balanszírozni 18-20 mm-es megvágott csalizó bollit is. Ráadásul intenzív aromájának köszönhetően nagyon jól kihangsúlyozza a horogcsalit, figyelemfelkeltő hatást biztosít a halak számára a vízben. És mindez mellett, mivel nagyobb méretű csaliról van szó, nem csak kombinálva lehet használni más csalizóbollikkal, hanem akár önállóan is használhatjuk. Ezeknek a csaliknak az első debütálása Sipos Gábor és Pusz Tamás közös filmjében volt, a Nyári Féderes Kalandok 5. részében, ahol bemutatták konkrétan ezeket a csalikat, hogy ők ott a mangós ízesítést használták nagy megelégedéssel. Én most szeretném bemutatni a termékcsalád összes többi ízét. Az elérhető ízek picit másabbak, mint ami a Tornado Wafterben találhatóak. Itt van fokhagyma mandula, édes szamóca, mézes kalács, puncsmenta, embutrik ananász és roquefort sajt, a legelején említett mangó mellett. Ugye? Megszabadítalak a piercingtől. A tornádót visszahozta, de a félbollit már nem. Itt látszik, hogy a fűszeres bolli milyen szíven megfestette a tornádót. Hajnali vendég. Jó kis izmos, töves. Keményen megdolgozott itt a part mellett. Óvatosan kijött, aztán itt azért egy picit megbolondultunk. Nagyon jó állású hal. Azt a milyen vastas szája van. Dobás közben figyelem a sárga zsinóron a jelölést, amit egy rózsaszín filccel húztam rá még nappali órákban, és akkor így egész pontosan vissza tudok találni a sötét órákban is a etetésre. Amint kirepül a jelölés, megfékezem a zsinort, és így pontosan vissza tudok dobni az etetésre. Ezen a horgásztúrán egyébként a bevonatos főzött fűszeres vörösmáj csalizóbolli volt a legjobb választás eddig a halak számára. Ezt könnyítettem ki, egy Tornado Pop-Up Pixel embutrik ananásszal. Meg is mutatnám, hogyan készítek el egy ilyen csali kombinációt. A fűszeres vörösmáj bollinak nagyjából az 1/5-ét levágom, majd jöhet a Tornado Pop-Up XL embutrik ananász. Jön fel a fűzőtűre a csalizóbolli. A bait floss segítségével fogom az előkémen elhelyezni. Először átfűzöm a bait floss-t. Így duplán. Beakasztom a fűzőtűbe. És áthúzom ide. Egészen rátolom a csaliforgó felső végére. És ezután levágom a felesleges részt.
hagyok rá egy pár millimétert. Most elmondom, mi fog történni. A bait frost végét öngyújtó lánggyával megmelegítem, és ezáltal ráolvasztom a csali végére, ezzel rögzítve a hajszállalőkén a csalit. Ez nagyon biztosan tart. Így. Ezen a krimpet a Ronnie régen felkínált csalizási megoldás, elég hatékony fegyver, nagyon kevés pont tudja ezt csak kifújni, hiszen ha egyszer felvette, az legtöbbször a ponybölcsőben végzi. De tudjátok mit? Mindjárt meg is mutatom, hogyan kell ezt az előkét elkészíteni, mert azért még ebben is bőven van trükk. Bevallom nektek őszintén, ezeknek az éjszakai kapásoknak van egy sajátságos hangulata. Igazából az első 2-3 percben nem tudok neki örülni. Most is a legszebb álmomból riasztott föl ez a hal. De amikor már kimegy az ember szeméből az álom, akkor már átveszi a helyét az izgalom, hogy mit is fogott. Aha, itt jön egy szép ponty. Nézd csak, ez is egy ilyen nyurga testű jószág lesz. Tomikám, kiszered nekem? Megpróbálom. Köszönöm szépen. Nagyon szép hal lett a vége ennek a fárasztásnak. Nyurga, igazi hosszú és olyan kis tömpeorú, hosszú bajszú. Nagyon szép hal lesz ez, hogyha megnő nagyra. Na, most se csúnya. Még az elágazó bajuszától, nézd meg. Ezt egész pontosan sikerült megfognom. Itt a zsinór jelenő. Az imént megmutattam a csalizást, most szeretném megmutatni azt az előként, amit ezt felkínálom a halaknak. Maga a Rooney Rig egy nagyon népszerű szerelék napjainkban, viszont legtöbben eddig csak pop-up csalikhoz használták, viszont az utóbbi időben elkezdték a Szigetországban is kimagasló jó eredményekkel használni ezt a szereléket a wafter típusú, azaz csak balanszírozott, kikönnyített csalikkal. Nyakunkon a vihar, ezért behúzottunk ide a filagólia alá, és szeretném bemutatni a szerelék elkészítésének menetét. Amire szükség van hozzá, az egy Korda spinner rig, egy boom előkezsinór. Nagyon fontos itt megemlíteni azt, hogy nem akármilyen zsinórral lehet ezt a krimpes szereléket elkészíteni. A boom az kimondottan ehhez készült, így én leginkább ezt javaslom ehhez. És nem utolsó sorban, ami a szerelék egyik lelkét képezi, az a krimpelőfogó, illetve a hozzávaló krimpgyűrű. Első lépésként leválok egy darabot az előkezsinórból. Ez körülbelül 25-30 cm. Aztán jöhet a krimpgyűrű. 2-t ki is készítek ide magamnak, a szerelék két végére kötés helyett. Fontos, hogy ez a fajta krimpgyűrű, ez nem egy fulladból áll, hanem párhuzamosan van egymás mellett 2 lyuk. Ez sokkal biztosabban tartja a szereléket. Egyik oldalba belefűzöm a bejövő ágat, majd miután felfűzöttem rá a horgomat, a másik oldalon visszavezetem. Miután beállítottam a fül megfelelő méretét, utána a krimpelőfogóval merőlegesen a krimpgyűrűre egy erős mozdulattal rögzítem azt, így a 2 szál egymás mellett párhuzamosan lesz rögzítve kötés nélkül. Másik végére először felfűzöm a gyorskapos gumihüvelyét, és ezen az oldalon is egy kis füllel egy krimpel rögzítem. Itt a kilógó felesleges zsinort pedig levágom. Ennek a felkínálási módnak nagyon nagy előnye, hogy a csali nagyon szabadon tud mozogni, illetve egy olyan szögben tartja a horgot, amely a esetek nagy részében biztonságos akadást tesz lehetővé.
operatőrünk éppen a tó természeti szépségeit filmezte, amikor ez a hal jelentkezett nálam a boton egy nagyon-nagyon füstölős kapással. Hát a fárasztás sajnos nem sikerült felvenni, de nagyon-nagyon különleges példánnyal van dolgunk, mondhatnám. Ez Maconka Quasimodoja, mert igen furcsa alakja van ennek a halnak. Az előző halam ilyen kis tömpeorú volt, ez meg ilyen kis göcsörtes, mint az odvasfa. De azért nagyon örülök neki, nagyon szép. Kiúrom a lányból, a pontyom már vár rá. Jól látom? Jól látom? Nézd meg, jó piros. Jaj, hát azért mutatós Koi ezt a meglepetést. Jaj, gyere csak. Gyere. Azaz. Hát igen. Gyönyörű Koi. Vissza is hozta a csalimat. Nem sokat volt bent. Azt elmagadt. Egy vágott. Bevonatos fűszeres vörösmájbóli, egy XL-es tornádó pop-uppal. Hát az ilyen színes csalim ilyen szép pontyot hozott. Ilyen szép színeset. Nem gyönyörű. Mindenféle színben pompázik. Én nagyon örülök neki. Újabb szép színfolt fogásaim között. Ugyanúgy, mint a nagy pontnál, itt is jelenteni kell a halőrnek egy ilyen különlegesebb fogást. Kijönnek, ők lemérik és hitelesítik azt. Maconkának van az országban talán az egyik legnagyobb ilyen hal nyilvántartása, így folyamatosan nyomon tudják követni a halak növekedését, illetve a visszafogások útján az egyedek fejlődését. Az igen. Hát elég jó volt ez este, volt izgalom bőven. Kikészítettem így a vödrös kiszerelésű új pakkokat. Elég szépen kibővült így már a termékcsalád, mutatnám az ízeket. Az első az idei újdonság a fokhagyma mandula kombináció, a következő a vadponty, illetve itt a nagy kedvencem is a fűszeres kolbász. Én talán ezt használom belőle a legtöbbször. Aztán itt a tintahal, majd következik az eperananász, és jött a két újdonság a végére, a tigrismogyoró, illetve az amúr. Van egy témakör, amiről nem beszéltem a horgászat közben, ez pedig a használt bot és orsó páros. Egy dobós pecára készültem, ezért fontos, hogy olyan összeállítás legyen, amivel a nagy távolság viszonylag könnyedén elérhető. Ezért a Carp Academy Endless 390-es botokat választottam erre a horgásztúrára, az Endless orsókkal, ami elég jó vizsgázott a nagy dobások folyamán. Elég könnyen lehet fel nagy súlyt is dobni, viszont fárasztás közben szépen dolgozik. És éppen most egy szép tükrös alatt bólogat nekem. Azaz! A legjobb helyen. Hát ezen a túrán fel vagyok meglepetésekkel. Még ilyen szép hosszú tükörpontot se sikerült fognom. Most ő is megjött. Igen színes lesz a repertoár. Ő most csak szólóba kérte a tornádó csalit. Egy szem XL-es pop-up annál szembutrikkal.
Igen, hol is nem. Szép laposak, az rugdos a boltba. Tomikám ezt komolyan vett, hogy maradj otthon. Ez nem akar ide jönni. Nézd meg, még mindig távolodik. Izgalmas percek ezek. Csak nem. De bizony, a kis japán. Próbálsz utánozni? Tényleg? Igyekezlek. Egyébként azt vettem észre, hogy a koik sokkal agresszívebben küzdenek, mint a sima pontyok. Yes! Jó van, te kis tarka-barka. Nézzétek meg ezt a különleges halat. De a túra amúgy a különleges halakról szól. Tehát ez egy tükörponty koiban, ami szerintem nagyon ritka. Legalábbis én még nem is fogtam ilyet. Nem is láttam. Általában pikkelyesek ezek a halak, de ez egy szép tükörponty. Elég egy őrült időjárással tűzelt horgásztúrát sikerült zárnunk. Nagyon érdekes volt. Volt itt plusz 30 fok nappal, hajnalban 5 fok, éppen hogy csak pluszba. Ez a halfogásra egy picit rányomta a bélyegét, de azért így is úgy érzem, hogy szép halakat sikerült bemutatnunk a kamera előtt. Nagyon élveztük szerintem a horgásztúra minden percét, mint mindig. Úgyhogy ha tetszett ez a film nektek is, akkor ne felejtsétek el lájkolni, illetve iratkozzatok fel a Hadrád YouTube csatornájára is. Annyit fűznék még hozzá, ha tetszett a videó, ajánljátok barátaitoknak, ha nem, akkor küldjetek az ellenségeiteknek. Igen, Lali, ez volt a tökéletes végszó. Veletek pedig találkozunk a Nagy Pontyok nyomában következő epizódjában. Sziasztok! Sziasztok!